Sok szeretettel köszöntök mindenkit. Zuglóban a harmadik magozboltot fogjuk megnyitni. Egy évig vártunk arra, hogy itt a Cserpőparkban találjunk egy helyet. Ez a cukrászda, ne tévesszen meg senkit, még nem volt rá időnk kiírni, hogy zöldséges lesz. Köszönjük Istvánnak, ő a Magosz részéről a Magosz képviselője. Ő fogja össze Zuglóban a magozboltokat. Ez egy nagy lakótelep, itt több tízezer ember él, és egy ilyen zöldségüzlet, ez bőven elférne. Tehát magyar árut tudunk adni magyar embereknek, kedvező áron. Egy példát tudok mondani, a másik üzletünkben, ez a teljes autó, amit mögöttem áll, 50 000 litert adott el egy év alatt. Remélem, hogy itt a Csertőparkban is az 50 000 meg lesz. Nagy igény volt már egy éve, még egy boltot tudjunk nyitni, és Zuglóban ez már nem is a második, hanem a harmadik. Az emberek kérték és ragaszkodtak ahhoz, hogy legyen egy másik bolt a lakótelepen is. Nagyon örülök neki, mert nagyon szép a termék, nagyon szép, már vásároltak. Örülök neki, mert itt a környéken sehol nincs. Köszönöm az információt. Borzasztó örülök ennek, ez egy szegény körlet, vagy körzet, és nagyon jó, hogy ilyen friss árut és olcsón kapható. És nagyon köszönjük a Fidesznek. Jó lenne, a szocialisták is felzárkóznának. Nagyon örülök neki, erre már régen sort kellett volna, hogy kerítsenek különben, mert nagyon nagy szüksége van ennek a telepnek egy ilyen üzletre. Sok szocialista választó is sorba állt a boltnál, és gratuláltak, hogy végre magyar terméket tudnak, olcsó magyar terméket vásárolni. Én azt üzenem nekik, hogy én, mint képviselő vagy képviselőjelölt, én az ő képviseletüket is ellátom, és nyugodtan forduljanak hozzám bizalommal. És még most itt tartunk. Minden porszit fizet, nekik elvették. Minden porszit. Hol vagy kölyök? Nagyon szépen köszönöm. Egészségedre!